Sziasztok, Montgomery vagyok, és ebben a videóban a HRN fogjuk kipróbálni a whisky főzést. Tartsatok velem! Első utam az autókereskedésbe vitt, ahol beszereztem egy mercit, amivel szállítani tudom a kukoricát. Következő megálló a Városháza volt, itt felvettem a farmer munkát és kiváltottam az alkoholfőzési engedélyt. Most már minden készen állt. Beszereztem a vödröket, és itt kezdődött a buli keményebb része, a kukoricaszedés. Itt hagyok nektek egy kis részletet, kommentben megdicsérhettek, hogy milyen ügyesen lopom a tengerit. A leszedett kukoricát a következő lépésben elvittem a malomba, ahol a malmos fickó ezt megőrölte nekünk, így a kukoricás vödörből kukoricás zsákot kaptunk. Egy jó barátomtól, akinek ezúton is köszönet, kölcsön kaptam egy pincét, ahol a whisky főzést elvégezhetjük. Bevittem a kukoricás zsákokat és a tárolóba öntöttem, ahol az erjesztést fogjuk végezni. Miután a kukorica a tárolóba került, vízzel öntöttem fel, és élesztőt adtam hozzá, hogy az erjedés beinduljon. Itt nyissunk egy zárójelet. Amennyiben nem whisky szeretnétek készíteni, hanem valamilyen gyümölcspárlatot. Legyen az almapálinka, körtepálinka, vagy málnapálinka, abban az esetben a leszedett gyümölcsöket a farmról a pincébe hozzuk, a laptop melletti örlőn megöröljük és a tárolóba helyezzük. Fontos, hogy szükségünk lesz hordóra, amibe belekerül a leörölt gyümölcs, és azzal szállítjuk a tárolóhoz. A gyümölcshöz nem kell vizet és élesztőt adagolni, de időben az 5 órás erjedési idő előtt még plusz 1 órát kell várnunk, mire beindul az erjedés. Amiben még eltér a whisky főzéstől, hogy főzésnél a gyümölcshöz cukrot kell adnunk. És most kezdődhet a türelemjáték. Találkozunk, ha lejárt a kukorica erjesztési folyamata. One eternity later. Végre elkészült a kukorica, vödröt ragadtam és átpakoltam a tárolóból a főzőbe. Miután az utolsó vödör kukorica is bekerült a főzőbe, elindítottam a kifőzést. Ez egy újabb 5 órás pihenő. Találkozunk, ha kifőtt a whisky. És csodák csodájára kifőtt a finom kis whisky. Vödörrel a kézben a főzőből kiengedtem a whiskit, majd a laptophoz mentem és a leltár applikációban betöltöttem hordókba. Ha itt hagyod a hordóban érlelődni, akkor a whisky jára napról napra nő. Ha mégis eladnád, szükséged lesz egy üres kannára, és a laptop leltár applikációjában át tudod tölteni az alkoholt kannába. Menjünk, nézzük meg, mennyit keresünk vele. Déli határ melletti erdőben található kis házikóban vár ránk Johnny, aki mindig nyitott bármennyi whisky felvásárlására. Most a kérdés csak az, hogy megéri-e ez a munka. Hosszú távon biztos vagyok benne, hogy igen. Jelenleg grinder ranggal rendelkezem, így az NPC $6250 fizetett literenként, de amennyiben semmilyen boosttal nem rendelkezel, $5000 fizet literenként. Szerintem maga a rendszer nagyon jól ki lett dolgozva, mozgalmas, változatos, mindig történik valami, ezért sose lesz unalmas. Biztos vagyok benne, hogy ha nagyobb tételben kezded el a whisky főzést és emellett még érleled is, nagyon könnyen meg tudsz gazdagodni. Köszönöm szépen, hogy végignézted a videót, ha tetszett, kérlek, iratkozz fel, és találkozunk legközelebb.